Szevasztok srácok, Lejek itt vagyunk egy újabb videóban, és ebben a mai videóban Rusty Refs-szel fogunk játszani az egyik barátommal, Mátival. Sziasztok! És igazából nem olyan sok videós játszik ezzel a játékkal, pedig én azt vettem észre, hogy ez tök jó. Egy videóban láttam, szerintem induljunk is. Szerintem a tutoriát mindenki tudja. Úristen, te ezt hogy izélted ide? Nem vágáltam oda. Oj, köszönöm. Oda váld el, amíg. Hogy nem vágáltam oda. Jó van. Most oda vágáltam? Nem oda vágáltam, hogy nálam volt. Ja, Máté, van egy jó ötletem. Palettákból, ilyen big palettákból építsük meg a hajót, ne ilyen izékből. Tehát majd amikor megyünk, akkor ezeket a vasokat ki fogjuk cserélni nagy palettákra. Jó. Ezt még rakhatom? Persze. De azt nem, várjál, úgy, hogy nézd, az itt legyen a hajó. Itt, így. Ez nekem nem megcsinálta részes. Ugyanis. Hát én kiütöm oda őket.
kiszáradtunk, közben jelentés történik. Az autógumi! Hova tegyem? Nem tudom. Nem kell nekünk. Betettem a sorokba. De Oké. miért ne? Közben addig hozom a paletták, vagy igazából pontosabban nyitogatok belőle a kettőt. Hát inkább hoz palettát. Na. De támad a parasz közben. Gyere ide! És leült egy fejjel lefelé. Várjál, ez felgyullad? Ezt ki kell próbálnom. Várjál. Úristen, normuljál már meg, te fa. És azt hogy van? Találtam asztalt! És mit akarsz vele csinálni? Enni? Igen. Balázs, itt vannak székek is. Máté, Komolyan. nekünk mire kellenének székek? Hát meg miért ne? De úgy azért nagyon jó, hogy ide raktad ezeket a korlátokat, mert így nem lehet semmit sem behozni. Mire van a bejárat? Azon nem fér be a téből. Látod, nem fér be. A másik bejárat. Azon se fér be. Akkor ugorj egyet. Fordítsd el. Most már engedtem. Ügyes. Szert szél. Menjünk. Úgy imádok így este hajókház, meg olyan... Nem. De amúgy ide miért... Ez a pánik szoba? Az lesz a cunami. Az lesz a Ez a cunami. pánik szoba? Az lesz a cunami szoba. Ja, csak te hogy fogsz onnan kijönni? Leállítottam, de ne üvölts. Hova ne üvölts? Jó, igen, én már. Ez az örvény? Ja, ez az örvény itt mellettünk. Itt van mellettünk az örvény. Ja, ez full, ez ennek jó. Hát jó, csak állítsuk balra, oké? Hogy kell balra állni? Menjünk az örvénybe. Jó, az üttes lesz. Nem már. Balra. Itt az örvény. Már beállítottam, ne, te meg elállítottad jobbra. És nem bírom most visszaállítani. Nem állítottam el. Hát, viszlát. Nem állítottam. Jó, ugorni kell. Ugorjuk. Ne halok, ne. Ez az örvény. Ez az, amit még nem tudtam. Túléltem. Én is, csak hát belemegyünk az örvénybe. Nem baj, vicces lesz. Menjünk balra. Nem bírom állítani. Belaggolt. Én beugrok. Ne ugorj át, ha túléljük. Ezt nem fogjuk túlélni. Lehet túléljük. De amúgy köszi Bazsi, hogy pont most mondtad, hogy még nem volt örvényel, most kikúzunk egyet 1000 méter előtt. Jó, elmegyünk. Elmegyünk az örvénytől. Elmegyünk. Wow. Szép vagy meg. Viszlát, örvény bácsi. Azt mindjárt jön tudod egy cunami velünk szemben, ami belevisz az örvénybe. Annak örülnék. Ez nagyon jó lenne. De amúgy miért van az, hogyha előre utok hátrautni? Azért, mert megyünk. Ez mi volt? Nézd meg, milyen gyorsan lehet hátrafelé ugrálni. Ja, de mi volt ez a szürke tucli? Mint ahogy hullámok is. Na, azokat szét kell lőni. Jaj, azok nem mennek. Leállítom a hajót. Ne állítsd le. Jönnek a Ki picik. kell... Jönnek a... Ezt ki kell lootolni. Jó, de hát először menjünk már közelebb. Cunami! Nem tudod, mi az a cunami. De ezt nekem ki kell lootolni. Oh, ne! Gyilkos bálna! Bálna? Gyilkos bálna! Tényleg. Tényleg. Ott a lőnek. Ó, hogy a... Nincs is egy gyilkos bálna. Még ebből már elment. De ebben nincs is bálna.
De a gyilkos vára ember, hát ugyanaz. Csak valami közel szétlőnek minket, de mindegy. Ne is érdekeljen. Én csak lootoltam egy picikét. Lootolt egy kicsit, nem érdekel, hogy loot. Ez megy stábod a stop táblában! Stop tábla! Á, nagy hullám. De menj már innen, akkor légy szíves. Én megyek őket kifosztani. Próbáltam szétlőni, te meg beálltál elé. Ja, meg is kaptam a lövésedet. Nem, mert kifolyott az ammo. Hát akkor mi sebzett meg? Hát szerinted mi, miközben egy assassin-nal harcoltál? Nem is tudom. Még egy bandage. Hát van 4 bandage-em. Nekem 2. Az jó, egy ideig túlélhetjük. Hát a kulcs rész az ideig. Elindítom a hajóckát. Menj. Oké, Cka. Écka. Nézd. De és én már megint beestem, de hát azt nem tudom. Valahogy eltűnt az óceán. Még mindig nem értem a játék logikát. Lapát! Most gyere, itt van egy lapát. Neked is. Lapát? Igen, lapát. Azt mit Gyere akarsz ide. lapátolni? Azt pufán vágsz vele valaki. Gyere ide. Adjad idefele. Hova? Ott van. Vedd ki magadnak. Nem vagy. Elteleportáltattam. De miért ilyen? Jó, felvettem. Na figyelj, akkor építsük tovább a bézünket. Ja. Először is levettem innen ezt a... Én csak ide hol? Ajtó! Most van ajtó. Yeah. Ajtó. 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 Tessék, ezt odaadom. Pillanat. Nagyobbá csinálom. Nincs pillanat. Lejárt. Elfogyott. Úristen, de nehéz ezt megcsinálni. Ide veldelem. Jó van. Vedeld akárhova. A tajőröket pedig berakom valahogy hátulra. Ez mi? Ez egy mágnes, hogy hozzáragad a másik fához? Dehogy. Megerősítem itt a falat vassal. Fú, de örülnék amúgy egy lámpásnak. Ez a kettő hogy veldelődött össze? Hogy nélkül? Máté? Ez Igen, mi? Bozsi. Ez a kettő hogy ragadt így össze, és nincsenek is összeveldelve, az a baj. Ezt ide veldelem ezt a izét, jó? Ne veldeld oda, mert oda rakom a fát. De miért? Akkor ide veldelem az elejére, mint valami, nem tudom mi. És erre nem veldeli oda, hát ezt nem hiszem. Veldeld oda! Veldeld oda! Jó van, ez megvan. Az egyik kijárat eltorlaszolva, tökéletes. Ide, oda meg berakom a gumit. Jó. Beraktad? Be hát. El is indultunk. Amúgy tök jó volt az örvény mellett elmenni igazából. Tök jó volt, hogy majdnem meghattuk, tényleg jó volt. Na, szél. Már elindítottam, most állítottad meg. Most állítottad meg, nem baj? Nem baj. Tudom, hogy rosszul van. Állítottam rajtad, mert belőlem senki sem fog hallani sem. Jaj, nagyokat ugrok még mindig. Hánynak? Hogy néz? Bozsi, nézd, most az előreugrás. Ez nem bugos, hát megyünk előre, hát egy... Na, akkor milyen akarják kéteni még barriárból? Hogyha egy repülőn ugrasz, akkor a repülő az tényleg szépen... Nem, te is mozogsz vele. Jaj, igen. Innen továbbra se lehet szólni, amit
Ki lehet csak... Jaj, nem ám, megint ott van ma. Menjetek a vitába, hogy... Ezzel nem lehet célozni. Ott túloldalt is vannak, Jogi. Ott is. De jó volt! Meg előttünk is. De szuper. Jó, akkor én átállítom balra a izét, hogy kikerüljük mindegyiket. Ja, itt közben amúgy csak mondom, hogy itt közben ölnek minket. Itt, várj, állítsd le, jó, állítsd le. Hát de 4 oldalról fognak akkor lőni, hogyha pont itt Mondom, meg... hogy állítsd le. Leállítottam. És meg, mondom, hogy itt hátulról, meg az asszaszinok éppen vernek szét minket. Igen, vagy pirate-ök vagy. Most meg előről lőnek, sokkal jobb. Nagyon jó, és azzal mit kezdjek? Úsztak oda? Ne, gyere fel a hajóra, előrébb megy, aztán kinyírjuk mindegy. Jó, én ripérlek. Au! Na hát aztán az szép volt. Belém dobtak egy izét. Ja. Jaj, de szép hullámok. Közben az alattunk lép. Közben jön az óriás hullám. Nem jó megítélni. Nem. De jó. De persze, hogy ezeknek hol kell mondjam. De hogy állt meg a izé? Mi? Megállt a izé. Tőlünk. Hajó? Ja, pillanatra, de most újra eltűnt. Na. Szétszerik a drága ajtó. Na, ússzunk szépen oda. Hát én nem fogok oda úszni a vasárnap. Le van állítva, de még kettőre vonják, ez a tudás mit kell le. De mindjárt kapom. Közben benyomok egy bandage-et. Itt Hello! pedig Jaj, mind a kettő rám lőtt. nem mondod. Gyere ide! Lapát van nálam, és nem félek használni. Ez az. Még egy bandage, de jó. Repair hammer! Pistol bullet. Beheroil! Jó. Wooden chest plate. Még egy bandage. Junk metal! Ja, itt még van egy. Amúgy ez a hajó is nagyon menő. Én valami ilyesmi hajót akarok amúgy. Ez jó lenne. Tudod mit kaptam? Baltát. Az jó. Harcra. 31 damage. Ja nem. És az semmi is annyit sebez. Ja. Mi van? A balta 25-öt sebez, de 3 csillagos. A savol meg 31-et, és 2 csillagos. 200 IQ játék. Oké. Közben a hajónk elutazott. Nem, csak te utaztál el. Én a hajón vagyok. Ja, azt hittem a másik hajót mellettünk még. Kop. Gyere már fel a hajóra az Isten szerelmére. Szerinted hol vagyok? Ja, amúgy én is felveszek egy repair hammert, amit nyitottál. Oké, felveszem, amit nyitottál, repair hammert. Hogy veszed fel? Hát úgy, hogy kinyitottad, gondolom ott hagytad, mert neked már van. Lehet véletlenül felvettem, nem tudom. Ja, persze, hogy felvetted. Amúgy szárazság. Most vettem észre. Találtam még egy ajtót! Legalább az vasból van. Nem. De double. Akkor lesz egy pótajtunk. De nem jön át. Itt egy ház. De te hogy tudod beszoppantani a hajóra a cuccokat? Csak nekem nem? Van még egy wooden chestplate a házban. Gyere, jó. Azt nekem adod? Igen, nekem már van egy. Itt van még több gumi, de nem... Felszerelek még egy ajtót a házikónkra. Van 216 bulletem a makeshift pisztolyomban. Van. Az nagyon jó. Kanapé, az kell nekünk.
Az volt. Nagyon OP, semmire nem jó. Küld egy Rakuten Viber egy ChatGPT-s üzenetet. Igen, ChatGPT most már van Rakuten Viber-en. De miért? De miért ne? Befér az ajtón? Mert a Family Link az letiltja a ChatGPT-t is, és legalább tudok így a Viberen is. Mert a Vibert ugye nem tiltja. Igen. Úristen, a kanapé nem fér be se. Ezt hozd meg fel, Lindsay, ezt a Rusty Metal Sheet-et meg. Gyere fel! Isten szerem. Feljött! Yeah. Ja, ez egy dupla ajtó. Ó, Igen, mondtam, hogy dupla ajtó van. mennyi élete van? Honnan csak nézd meg, szerintem 700 amúgy, de nem tudom. Most miért ide tett közé? Megszerintsük belapod ezt a Metal Sheet-et a két ajtó közé? Na, én is ezt akartam. Ebbe a házba, hova megyek, ott van a Leather Bali? Hát nem tudom, mert most nem téged nézlek. Ja, a Wooden Chestplate, jó, ez az. Itt van! Őszét Wooden Table meg chair! De nem lehet elvinni. De el lehet. Ezt a dort, ezt innen én elveszem. Mert El lehet vinni a table, el lehet vinni! ugye. Akkor segítesz, hordod a székeket? Ja, csak mindjárt elkezd esni az eső. 2 szék elég. Annyi van ott. Jaj, Még az asztalt valahogy be kéne hozni. nálam egy szék. Nem van! Én meg egy széket hozok, és itt a víz. Nem baj, egy szék is jó. Találunk máskor. Nem látom, hogy hun van. Egyáltalán felhoztam. Az ajtón nem lehet behozni bútorokat. Itt a szék. Felhoztam. Vedd már le az ajtót, mert az ajtón nem lehet átvinni bútorokat. Nézd, Látom. ugord át az ajtó. És közben ugrás közben vidd magaddal a szék. Vagy De nem tudom, ahol az asztal, az nem tud ugrani, nem tud ugrani. Szedd már elét most ezt az ajtót. egy másik ajtót már leszettem. Vigyél. Gyere be, asztal! Asztal! A kanapé elé. Gyere! Kanapé. Oda akarom, csak nem jön. Hogy... Akkor Segítesz, légy. de mibe? Hát mit nem tudsz megoldani? Én elengedem az asztalt, és te meg légy szíves rakni. Jó. Jó, köszönjük. Nekem valamiért nem megy. Jó? Remélem lehet majd tévét is lehet hozni amúgy. Én ráni. Ide a kanapénk mellé. Igen. Na ez eddig nagyon megvédene ez a bunker, hallod? Még tetején sincs. De még kell... Ja, lőnek. Lőnek hát. Nem szívet. Nézd már várom az október. Nem tudom. Nyisd már ki az október. Úristen, Máté. Kijutottam. Mert kiveldeltem azt. Ó, az jó. Itt jókák. Én azt mondom, De azok az idióták, akik lőnek. hogy ne is lehet találni az Isten. Ők hogy találnak el minket? Én botot használnak. Mi van? Még egy örvény. Még egy örvény. Yay! Nem, nincs sajnos. Na, ez még csak egy hullám. Gondolj bele. Csak egy hullám. Ez nem cunami. Ezek még csak hullámok. Csak hullámok, persze. Ezek tényleg csak hullámok? Miért volt a vízhajó? Mert hullámok. Te most bemész a cunami base-be, amikor nincs is teteje? Amúgy, ha leülsz a couchra, akkor szerintem nem lehet bajod. Egyébként igen. Úristen, hogy repül? Inkább ülj le a székre. Nem,
leül a couchra. Jaj, de pici hullám! Pici úr, eleltök a de... Jöjjön, Hú, mögöttünk mentek. biztonságjog nincs. Nézd, de pici hullám! Biztonságjog nincs. Biztonsági őr. Igen. Mi? 80. Miért? Repülj. De ez nem cunami nyugi. Nem tudom, mit csak én meg fogom halni. Gyere, kis Nem, én leülök. Látod, milyen kényelmes? Ja, itt kell zabálni. Akkor ez a mergető kar. Nem baj, ez megvéd minket. Ez a falból van. Karbonpapír. Nagyon jó. Wooden chestplate. Amúgy nem kellene már kiszáradásnak lennie? Nem. Amúgy én belső nézetben nyomom. De én nem látom saját magamat, ez így nem jó. Miért akarod látni saját magadat? Hogy tudják a nézőim, milyen szép skinem van. Látjátok? Ui. Na, most lesz a szárazság, mert az összes hullám eltűnt. És ott egy kaló... Felteszem, vagy tudod, felteszed a videót, és senki nem ér. Hát lehet ez lesz. Ez csak az én sorsom lehet. Ne szedd meg az ajtót, mert megint megfogom. Máté! Véletlen volt. Nem tudsz megnormálni? Szedd már ki. Kiszedtem a vasat. Na, De hogy lehet? kiszáradtunk, szóval végig fogják lőni a hajókat. Yeah! Nagyon vicces. Vasajtó! Mi? Vasajtó! Az nagyon jó, Ja. én hozom a izéket. Ez csak vas. Ez kerét! Kérlek szépen, hozza a nagy fát. Azon bajok csak éppen szétlőnek. Az jó. Ezek az idióták vannak, a fentről snipe-olnak. Na Basi, ide leteszem neked, jó, tessék, én rohanok. Nem áll, hogy nem lehet kiunveldelni ezt a kis fát. Az amúgy mellettem van nekem a lövésem egyébként, de nagyon. Konkrét mellettem is. Találtam még egy nagy wooden paletet, Az már nem kell. Vagy de hát kell. jó tetőnek. De tető kell. Hát mondom tetőnek. Na Gimme. nézd, itt van, leteszem. Na, ezt valahogy fel kell cipelnem a hajóra. És még a tetejére is. Mi? Ez nekem kell, ez nem tudom mi. Kanapé! Miért kell nekünk? Nem kell nekünk még egy. De kell! Valahogy fel kell raknom. Nekem meg valahogy fel kell mennem a hajó tetejére, hogy letehessem a wooden. Jé, Basi, ezt a kanapét te kintre rakom le, jó? Oké. Ez tök kózi amúgy ez a hajó. Ja, az tök jó. És hogyha valakinek nincsen ideje bejönni a Tsunami Base-be, akkor csak leülhetod ki. Nézd, mutatom hova raktam, nézd, ide raktam le. Pillanat. Túl magasan vagyok most meg ahhoz, hogy letegyem a fát. De jó. Az ott jó lesz, Basi, az ott jó lesz, tedd le. Csak ott van egy luk, de azt meg betömít. Itt egy Basi, ez jó lesz, majd és akkor ilyen magas szoba lesz. Várj, emeletes szoba lehet. Úristen. Nem. Mi? Te lehet. De miért? De én azt akarom. Ha te megépíted magadnak, Megépítem. Valahogy. vagy csak megpróbálod? Igen. Maximum segítséget kérek. Kitől? De nem tetszik az ötlet? Hát, nem annyira, mert azzal csak időpocsékolás van. Nem. Mert odafel, mert mondjuk odafel lehetne kenolni. Ha inkább a tetőre. Nem. Ez a tetőre is lehet.
Jó, elindítottam. Köszi. Mert szétlő? Szétlőnek. Közben amúgy már 33 perces a videó. Fel! Adhatjuk fel! Helikopterre meg mindennel támadnak, de túléljük. Úristen, lemélyedtem. Mekkora káosz van itt. Áú, én már ott vagyok. Elrotott a szék meg az asztal. Ezek meg még mindig itt repülnek. Mi meg el vagyunk félig bőrben, mi a fene történik? Megy a videó? Megy. Hát, kedves nézők, ilyen egy Én már meghaltam, és azt lebeg a Bandit. nem tudom, hogy meghaltál. Lebeg a Bandit. Köszönöm. Akkor reload. Úristen, mi ez a lab? Olyan, Millej Bandit-gel. hogy irányát, melyik meghallt, figyelj. Jó, gyere fel a hajóra! Ne hajj meg! Úristen, most mindenképpen. Téged akarlak el. Nem tudtam én. Gyere fel a hajóra, azt tűnjünk innen. Hogy menjek fel a hajón, nem. Jó, fenn vagyok a izéjükön. Ne, én meghalok. Na! Jó, élek. Nem. Meghaltál. Itt vagyok, de legalább bent vagyok. Jó, nem vagy. Következő szállodásnál te keresel egy mörköstöt. Jó. Úristen, amúgy a kalózok nem támadják egymást? Csak minket? Milyen logikátlan amúgy. Mennyi ideig tart? Nem bírom fölüleszteni. Közben kitört egy vasunk. Nem mondod, vettem észre. Jó, induljunk! Szedd szél! Úristen, a fa is kidőlt! Jó, figyelj, most meghalt. Nem, és nem. Én bele vagyok nekem. Az egy óceán. Ugyanaz. Amúgy nem, egyik sem. Ez egy óceán. De... Nem, ez egy állatos. Hát igen, de az, egy áradásban hogy lehetne Ez csinálni? esővíznek hívják. Jó, de ezt ebben hogyan lehet akkor örvény, cunami? Hogy nélkül. Esővízből lehet cunami? Nem is tudtam. Tehát minden. Hol a száradás? Száradás. Hol a robot? És a robot. Jó, együtt öljük meg. Swing. Jó, meghalt. Itt egy vasajtó. Én megyek, csinálok valami izét ezzel a banditjel. Van vasajtóm. Nagyon nem jó, köszi. 2 banditet is fel kell használnom, bocsi. Nem érdekel, csak használ. Itt van a nagy bázis. Repair. Én megyek ezt a nagy bázisukat kifosztani. Hosszat. Előtte megcsinálok valamit a benzitemmel. De miért ilyen stresszes? Nem tudom, de amúgy tök jó. Most már végre izgalmas. Úristen, hány kanonjuk van ezeknek? Hány, hát sok. 3. Nem sok. Nekünk múltkor 1 volt. 2. Mit a randal volt? Na, én ide hogy ugorjak fel? Hol van itt a létra? Sehol. Ó, de amúgy itt van. Az vasúti sín.
Láttam. Jó, feljutottam. Vagy szerintem építsünk egy új hajót. De hogy? Már rá van izélve a vitorla, és más De lehet szerintem tenni. nem lehet leszedni. Istenem. Akkor szedjünk le mindent és kezdjük újra. Hát az nehéz lesz. Na. Szerinted van volt damage a játékban? Fall damage? Aha. Az nincs szerintem. Jó, tényleg nincs. Na valamit kellene kezdeni a hajónkkal. Én éppen csinálgatom. Figyelj, te építs falakat, én megjavítok, jó? Jó. Mi történt ezzel a gyönyörű hajóval? Jaj, ne, már esik az eső. Videósok írtak volna, mindent mondtam. Konkrét igen, mert van, amit nem vesznek észre a nézők. Ezt még én kancsor is észrevettem, hogy esik az eső. Te kancsol vagy. Na. Ezt a dupla vasajtót inkább bentebb rakom. Ez fog minket megvédeni, hallod, vasajtóból fogom építeni a bázisunkat. Ezt megnézem. Az egerem is sír már. Szegény egér. Már én is sírok, nem csak az egered. Elérett az egér világ. Elindultam. Tudod mi a baj? Na, Még nem volt cunami. majd lesz. Amúgy megdöntöttük a rekordunkat. Nem mondod. Jaj, ne, ott kicsit nagy kalóz gyülekező van. Mi a fene? Apátokat. Kilőtték a deszkánkat. Milyen deszkák? Ide verdeltem, aztán elült. Az jó. Úristen, égő hajók. Ó, ezek jönnek ám. Jön a bandit, jön a bandit, jön a bandit. Szétütöm őket, mint te csak félre, vagy javíts. Féleljen? Mit féleljen? Rájöttem a legbiztonságosabb módszer, hogy hogyan lehet javítani a kanapét. Na, Belemész kanapét. És kezdve javítom. De miért hoztál a random testeket erre a hajóra? nem hoztam, ők jöttek ide. Akkor takarítsa innen, fiam. Ők már szét is mentek. Szét is. Ne! Ne! Hogy állít le a hajót? Leállítottam, közben jön egy nagy cunami. Ja, ez De nem. valatta vagyok. Ez nem cunami. Úristen, közelíts ki a képernyődből, látod, hogy mekkora ízi? Minden is. Hát, ez full normális. Elindítottam. Fú. Ez a játék nehéz. Amúgy elértük a 4000 méter. Aztán a nézőknek mondom, hogy ha ezzel a játékban szeretnék játszani, akkor nagyon komoly idegzetre lesz szüksége. A játék neve Rusty Rest. Mert ezt az elején nem biztos, hogy mondtam. De ez De biztos, hogy R-O... Én emlékszem